Elvileg megy. Hello, sziasztok, Gilman vagyok. És... de régen videóztam így, és itt van velem Ortev is. Sziasztok! Nem tudom hol vagy. És ez itt egy Battlefield 1942-es videó. És vártok, mert Ctrl-N. Ok. Figyelünk, és... csak egy kicsit szaggatok. Ja nem, ez a hajó. Akkor nem szaggatok. Jó van, öcsém, merre vagy? Itt vagyok, ragyogok egy bazilag valamibe. Jó, hát kicsit összehozódott a játék. Most látlak. Te vagy. Igen, itt vagyok mögötted. Itt vagy. Ja, és igen, én pedig Ortev vagyok. Hív, anyukát hív vissza, akkor Pill. Jó, én belemegyek a hajóba. Oké. Jó. Itt vagyok? Addig? Jó vagy. Jó, én lecsatolom addig a hajót. Most milyen megy? Ahó. Van egy hajó. Itt vagy, Nardi? Oké, vagyok anyukád mellé. Te ülsz abba? Ebbe? Igen. Oké, ülj át a ketteshez. Nem. Léci? Én ülök az egyet, de. Léci? Nem. Én megmutatom, hogy kell rusholni. Na. Gyorsan, gyere. Anyád. Ülj át! Szétlőm a hajót! Nem ez oda! Azt tudod, hogy kell leereszteni az elejét. De igen. Na hogyan? Jó van, akkor menjünk. Bászállok a hatosba. Go! Erezd le! Erezd le! Menj oda a partot és erezd le, bakker, erezd le. Oké, go! Jó, én kiszálltam. Kicsit össze van zavarodva a játékon, szóval, hogy... jó, mindegy. És... Nem hol meg az ember! Nem halt meg! Viszont ránk lőne, oké, húzza. Dögölj már meg! Nem hiszem el! Meghaltál? Látom. Meg. Tulajdonképpen meg. De hol van a batár nagy hajó? Mert nem talál. Ott meg van. Én megyek repcsivel most egyet. Jó, de meg itt bombázolni kell, szóval... Bombázod, de hogy? Hát tankot, találtam itt egy tankot. Te már Isten. Sokat fogok érni szerintem. Alig van a életerőm. Mi? Most ez mi volt? Hallod, egy félkész tankkal, érted, mindjárt szétesik az egész. Ma, ez Ken HD? Hát a Ken HD-t láttam volna. Na jó, kicsit megyünk kempergetni. Ctrl-N. Vigyázz, mert most bombázok. Ctrl-N, jó. Oké, most nem zavarodott össze, jó, oké, most jó, oké. Szerintem én most kiúszok a partra. Meddig? Bocsánat, ha hallottatok volna egy pittyegő hangot, akkor csak az a órán volt, de... Bill? Nem tudom miért pittyeget. Biztos azért pittyeget, Már vagyok is, és remélem egyébként jó a minőség, meg a hang is jó, nem tudom, elvileg a játékot nem sok. Elvileg a játékot nem halljátok, ugyanis fülesen játszok. Egy pillanat, mert itt van velünk egyébként Oliver is, ha nem hallottam az végre. Elmenj innen! Hoppá! Itt egy hajó. Pillanat, jó. Itt egy csónak, amivel jöttünk. Szóval van. Adjál hozzá egy órát, jó? Egy órát hozzá kell adni. Na, itt vagyok, és nem tudom, hogy hol vagy, Norbi. Én egy szigeten, most megyek ki a nagy szigetre. Igen, egy baj van magával ezzel az egésszel, a mesterlövészkedéssel, hogy nagyon, de nagyon pontos. Jó, most az Oliver játszik. Jó, de nagyon. Akkor ne várjak segítséget. Oké, ügyes oda megyek, akkor repülőgéppel ti is lássátok, hogy milyen a repülőgép. Oliver vagyok, készítök. Hopp, ez egyből kidobott, egyébként nem szokott egyből kidobni. Jó, oké, úgy... Egyébként már észrevették, ezt már hallod? Mondta, hogy hallod? Mi volt? Eltaláltam a hoveromat, Na jó, kicsit lebombázzuk a szigetet, meg ne legyen annyi jamcsi, meg úgyis sokat párzanak. Ez kicsit kevés. Hallod engem, Norbi, csak hogy egy kérdés? Igen, hallak. Jó, mert most én játszok Oliver. Jó van. Igen, akkor engem hallottad. A Gergőt hallottad? Igen, Gergőt az hallak. Ami? Igen, hallak. Hogy ilyen? Hallok? Aha. Jó, akkor is jól hall?
Én jól hallak titeket, igen. Rajta, azt kiszedtem. Hiszem ezt a gépet. Hallod a végét, észrevetted, hogy ennek a kis hajóknak úgy néz ki a motorja, mint egy ilyen kis gombóc. Minek? Ja. Orta 2001, gyere, ez kétszemélyes gép mögötted. Gyere, ez kétszemélyes gép. Amikor szólok, ó, ezt elvitték, de amikor szólok ebbe, gyere ide. Amikor szólok, akkor ülj bele. Most! Kösz! Mondja, hogy itt Egyel van, nem hallom. megtökültem. Azt mondta, hogy idén üljek vele be. Várjál, mikor Amikor szólok, várjál, meg ne ülj bele. Ott van. Gyere, Norbi, gyere. 2, 3. Beüttél? Oké, bent van. Megvan, sikerült. Benn van. Figyelj, azt nem, de nincs veled. És figyelj, a farkát előtt meg. Azt érdemel. Jó, Orta ütél így mögöttem, bombáztam egyet. Hát ez. Látlak hátul egyébként. Mi tudunk bombázni? Nem, csak én. Jó, se baj. Úgy, szerintem a kis szigetre ráhajtunk, ez a miénk. Akkor ez bombázzuk. Ugye nem ugrasz ki? Nem ugrok ki, nyugi. Csak amikor szólok, akkor te is ugorj ki. Oh yeah, kifejött a játékom, szóval itt a videó vége. Most ez mi volt? Sziasztok!